Jézusom! Hát te meg ki vagy? Tessék mondani, itt van a beiratás. Igen, itt van, de azért köszönni kéne, nem? Köszönjél szépen. Köszönöm szépen. Na, hagyjuk, öcsi, gyere ide, üljél le. Gyere, kezdjük a beiratást. No, hanyadikba jársz? Tessék hangosan beszélni, mert nagyon merül a elem a készülékbe. Hanyadikos vagy, öcsi? Igen, de van olyan, hogy elkések. Milyen iskolába jársz? 623-as számú anyagilag kisegítő iskola. Úristen, sportoltál már valamit? Igen, csocsóztam. Az nagyon szép dolog, és elgondolkodtál már azon, hogy vajon milyen sportágat szeretnél űzni? Csocsó, takaró. Hát az nálunk sajnos nincs, de van atlétika, futás, úszás, lovaglás, öttusa, stb. Melyiket választod? Stb. Ne idegesítsék, komolyan kérdeztem. Csocsó, takaró. Öcsi, ne haragudj, tudsz még ennél többet egy értelmes szót mondani még? Sör. Tipikus labdarúgó alkat, gratulálok. Mennyit futsz százon? 30 métert. Na nem túlzás ez? Nem, távolság. Azért videózni csak szoktál, ugye? Szoktam. Nagyszerű! Mondj egy küzdősportot! Pedagógus. Na jó, hát ez nem lehet igaz. Ne tessék idegeskedni a edzőbácsinak, mert én nagyon szorgalmas kisfiú vagyok. Én remekül oldódom a társaságban, ezen kívül vízben, alkoholban és zsírban. Sósavba állítva meg hidrogént fejlesztek is. Öcsi, a te képességeid alapján én mondjuk el tudlak képzelni, mint diszkoszvető szobor kint a szoborkertben. De ha tényleg komolyan akarod tenni ezt az egész sportolást, holnap reggel 8-kor legyél itt a futókörnél, aztán majd meglátjuk, hogy mi megy neked a legjobban. Azt ismerem, az már volt a autóvezetésen. Nem igaz, neked van jogosítványod is. Apu vette. Na és ott mi megy neked a legjobban? Hát a vonat.